sports. It's in the game. Sziasztok! Darky vagyok. Üdvözlök mindenkit a Konzol Gamers csatornán. Forma 1 2023 sztori folytatás lesz. És most néztem amúgy egy ilyen versenynaptáron a telóba, hogy szombaton, március 2-án lesz a Bahreini futam, úgyhogy ez is egy új, hogy nem vasárnap. Marina Bay hosted a Grand Prix that briefly ran in the 60s and 70s, but the Garden City re-entered the calendar for good in 2008. We missed it for a couple of years, but it was great to come back to the Singapore Grand Prix. Here's the track, and it's all changed for 2023 with 4 corners removed between turns 16 and 19. It means the lap length is now just over 3 miles, and that might come as a welcome relief to the drivers, and more especially their brakes. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Lewis Hamilton lines up on pole position, and starting next to them is George Russell. Moving on to the rest of the grid, we have Sainz, Oscar Piastri, Perez, Fernando Alonso, Verstappen, Leclerc, Norris, Joe, Ocon, Stroll, Jackson, Mayer, De Vries, Magnussen, Tsunoda, Gasly, Bottas, Sargent, Hulkenberg, and Alex Albon picks up the last spot on the grid. It's almost time for those 5 red lights to go out then. Let's see who can prevail today. Well, it's a beautiful night here at the Marina Bay circuit, and as ever, a really enthralling Singapore Grand Prix ahead of us. That's right, Crofty. And while there's not many surprises at the top of the standings right now, there's a lot to watch out for further down the pack. One driver I'll be definitely keeping my eye on is Connor Sport's Aiden Jackson. He's been less than consistent so far this season. Aiden, you know what you're doing here. Let's lock in and give it everything. Show us what you got. Egy kiállás lesz a 8. körben. Elvileg. Jó. Jó lesz az ügy. Jó, csapassuk. Remélem jó lesz. Na. Oké. Okont kívül áj! Nem is rossz.
Már kezdem megszokni. Jobb lábbal nyomom a gázt, fallal fékezek. Ez az. Hadd menjen. Alonso van előttem. Jó. Ez az. Jaj, de jó végre. Lendoro lesz. Ez az. Lökler előttem. De lecsúsztam. Vissza. Jó. Kicsit igazítunk a pedálon, hogy kényelmesebb legyen. Mondjuk most ilyenkor jobb lenne, hogyha nem lenne futógom. Ez az, harciba jön. Király, DRS-sel mögötte vagyunk. Rajta kéne maradni rá. Ez az. Úgy, gyönyörű. Nem akartam. Csorzásszal nagyon gyors időt meg.
Nem tudom, lehet vissza kell a... Red Bullok nem kiemelkedő teljesítményt hoznak itt Szingapúrba. Bassza meg, kanyarodok is. Jó, ezt... De rosszul fordítom. And gap to the car in front is 1.5 seconds. De basszus, miért nem fordul? Jó. Nem tudom. Ez az. Kicsúsztam. Okay, we're approaching the pit window. You're going to be on softs. The car behind is dropping back by about 3/10 a lap. Well done. Nice work, mate. That brings you up a place. Azt a... Jó.
nem tudnak gondolkodni. Nem akartam csak mondani neki menni. Új, nagy verseny. De nem akartam csekónak neki menni. Jó, itt meglépünk, úgyhogy ez jó. Aj, de milyen levágtam, nem akartam. Push now, we're boxing this lap. Science. Vagy bejön, vagy de várjál, mert 22 kör, 8. körbe. Most kimegyek. Ja, 16 kör. Ó, hát akkor megyünk. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap. Hogy nem mennénk? Hát lehet elrontottam, de... Aha, semmit nem rontottam. Egy csomó mindenki bejött. Áj, de melegíteni kell a gumikat.
in the pits. Kelly's in the pits now. Oké. Nagy jó neki. Az komoly. Sainz van előttünk, Russell-t meg megelőztük, most figyelj. Szeretem Szingapúrt, jó pálya. The car ahead of you just fitted the hard tyres. The car ahead's now on the hard compound. Enzót nem élik megelőzni. Ez hadd menjen. Gap to your teammate behind is 9.2 seconds. Nem akarom megelőzni, Ferrari-s vagyok. Majd akkor, hogyha nagyon hátrál, nagyon rámosnak a többiek. Pedig gyorsabb vagyok. Size Papito. Sajnálom, Sainz nem akart velünk, de muszáj vagyok meg. Vaj, de király, végül tudom nyomni. Ez a ládok, jó papú kocsi. And that's just 5 laps of fuel remaining. Mutatja a DRS, de itt meg úgy elmegyek.
Azaz. Hamilton nagyon ám. Azon minél többet megyek a pályán, annál jobb vagyok. Na. Ez is még 2 kör. Imádom. Az egész formát imádom. Okay, you've got 4 laps of fuel remaining. Oj, det... Nem tudom, ott hogy csinálják, amúgy, hogy fölváltanak ott 4-esbe és úgy vissza 2. Egész héten a Netflixen a Forma 1 sorozatot néztem, és mondom, most már be kell ülnöm filmálni. Behind is 10.9 seconds. Várja. Nem. Úgy. Na, én ezt szeretem. Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
utolsó kör. Sainz hogy följött, meg a végén elveszik. Jól jön. Behozott egy csomót. Mindegy, utolsó kör. Az. Hamilton megnyerte. Király. All right, race over. Take care of the car on the way in. Well, the results are in. There we have it. What a race that was. Kaptam egy eredményt. The sheer grit and determination shown by some of the drivers out there today, Crofty, was nothing short of incredible. Elbows out, especially from Aiden Jackson. Loved his race today, and he finally delivered the sort of performance that we know that he's capable of. So whatever they're saying to him over at Sport, he seems to be listening to. And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations. A real team victory today. Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners. Jaj, jön a szokásos interjú. This season, but tell me, on the whole, are you pleased with your overall performance? Jaj, volt hullámvölgyed ebbe a szezonba, elégedett vagy összességében a teljesítmény. I'm really happy with what we've achieved. You know, F1 gets more and more competitive every single day, so I've really given it all this season, and you know, today I've been able to show a little bit more of what we're capable of. Okay, I'm going to be cheeky, go straight for the jugular. If you had to choose a teammate between Callie and Devon, who would it be? I'm getting into trouble whatever I say here, aren't I? Can I have Casper back as a teammate instead? I'll talk him out of retirement. Now, Aiden, you have recently hinted that you're not entirely happy at Sport. Tell me, is it true? Nem vagyok elégedett a Connors motorsporttal.
Hú. Melyik legyen? Akkor ez csak. I think of Connorsport in the same legyen way I ez. would my family. There are a lot of personalities to manage, but we're a tight-knit group in this team. We might not always see eye to eye, but in the end, we all want the same thing. There's been wild speculation on whether or not Connorsport can even be on the grid next season, so can you tell us more? Nem lenne meglepő, ha It all comes down to megküzdünk the ennyi. investors, really. I know they can be pretty cutthroat when it comes to these kinds of things, but you know, it wouldn't surprise me if we struggle to find funding. Thank you so much for your time. Nagyon jó. Szingapúr kész. Davidoff? The investors are ruthless, are they? They seem pretty ruthless to me, yeah. Look, those kind of answers, Aiden, they don't serve our mutual interests. I'm just telling the truth. Nobody's asking you to lie. Aren't you? Connorsport is a success story. Várjál. It doesn't help anyone to start claiming otherwise. I'm not sure we're really a success story if we're not here next season. Just think about your answer the next time you're asked those kind of questions. That's all I ask. Thanks, Aiden. Na, menjünk a következőre. Why? Because he told you to? Stop making this about him. Just talk to me. We raced in a lot of the same races growing up, and one of us would always have a better race than the other. So in the car on the way home, one of us would be happy and the other would be completely miserable. There was no middle ground. It was like it was impossible for us both to be happy at the same time. And it's kind of been the same ever since. Look, it's my job to talk to the drivers, Callie. Yeah. And who gave you that job? Why are you being like this? It's not even me you're angry with. Maybe it is. Oh, really? This again? We were kids, Callie. You left me behind. Come on, what was I supposed to say? Oh, thanks, Dad, for continuing to invest in my career, but I'm afraid I'm going to have to decline, just in case I hurt poor Callie's feelings. Of course not. And what? It didn't have to be a choice, Dev. He had the money to fund both of our careers. I just... Amúgy jó ez a sztori. wanted you to fight for me. He Jó ez never a sztori, listened to me. félek csak. He always listened to you. Well, we were young. Yeah. But we're adults now. Yeah. Well, if it's any consolation, I'm not much competition anymore. You never were. I'm sorry, Callie. For everything. You were always faster than me. There, I said it. Nice try. I mean it. And did you mean it? Of course not! Faster than me? No. She was never faster than me. She'd love that. No. But if there's one thing my old man taught me, it's that sometimes people need to hear what they need to hear. You know? Jók ezek a sztorik, már minden, de... De nekem a 2010-es Forma 1 lesz a kedvencem. Mindig. Hey, Mom. Cal, I'm reading more and more about these funding issues. Only an issue if we don't get okay. fifth, apparently.
What do you make of it all? Well, he won't really do it, sure. Várjál, I mean, mert it's itt only van, hogy been 2 valamelyiket seasons, for mentünk. goodness sake. And Constable certainly isn't the Ez a first team on the holland. grid. You have a real way with words, Mum. What's your father have to say for himself? I have no idea. You've still not spoken to him? I'm sure you can relate. Yes, but I mean, I don't have to work with them. Jó. Mi jó? Absolutely. Why are you doing this? I saw him in the paddock. This would have been Sao Paulo. And I finally spoke to him. I just wanted to know why. Something's come up. I'll call you back. Callie, so I'm allowed to talk to you now. Why are you doing this? Doing what? Why are you being so hard-line about this? For this to be a worthwhile investment, Constable Racing must be successful. It's just business. It's not, though, is it? Excuse me? Jó, Why am I Isten. in the team if it's just business? Why was Devon? You can't keep involving your family in this and then hiding behind it's just business. This is one of the biggest investments I have ever made. I must take care of the business. Who do you think will inherit it after I'm gone? Well, Devon, obviously. I'm not interested in any of it. Matters are complex, Callie. But they all benefit the business. They all benefit the family. And ultimately, they all benefit you. You said this the last time you tried to stop me racing. I didn't buy it at 12, and I certainly don't buy it now. I don't understand what goes on in that head of yours. You threatened to end my F1 career, and then you claim it's for my benefit. Have you any idea how much money I have plowed into the team? Yeah, that's the thing with you. Money. Nothing changes. I wouldn't expect you to understand. No, Dad. I wouldn't expect you to. You need to be more realistic, that's all. Not everyone survives in F1. You know that. 5th in the standings. 5th. 5th. Na, nézzük akkor. Brazília. Grand Prix. Safety car's in this lap. Repeat, the safety car is in this lap. That means it's our chance to shine. Come on, you can do this. Let's go. No pressure then. Okay, clear. Whoa, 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 whoa. Lerontottam nagyon, nem baj. Okay, mate, don't worry about the damage. I've got some new strategy options if you go and check your MFD. Lövésem sincs. Elnézést, kell menni. Brilliant, nice move. Keep going. Most éreztem. Okay, listen.
Listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us. Now look, I've put a new strategy option for you in the MFD, so go and have a look. Basszus. There's a new strategy available on the MFD. Aj, de szépen az láttad. Basszus, és visszaelő. Rajta vagyok. Menjen. Okay, that's us with 5 laps of fuel remaining. 5 laps of fuel left. Bottas van előttem. Elő.
vannak előttem. Okay, we've got 4 laps of fuel remaining. Nagyon elmentem. Annyit imádom ezt a pályát, nagyon gyors. Csekkol nekem a riválisom, ahogy látom. Nem tudom elkapni. Csekót, nem tudom. De az nem is Csekó, hanem Alonso. Ó. Alonso. És visszajön, vissza hátra, ő Alonso. Áj, de szép, és az utolsó körben utolértem Fernando Alonsót, és megvan. Okay, pick up rubber and bring it home. Gyönyörű. Jó verseny volt. Well, what a fantastic race that was. Absolutely loved it. But Natalie, do you think we see Connor Sport next season? Rumours say Még Gasly. I hope so. I feel like they deserve it. They've been box office for me. They've taken chances, they've been bold in all their moves, and ultimately, that's great for us and for the fans. Absolutely. Couldn't agree more, but there's not much of the season left. And they'll be hoping they can carry this form into the final stages. Time will tell. Well, what a thrilling end to an incredible Grand Prix weekend. Our top 3 finishers should be incredibly happy with what they were able to achieve out there today. Fú, de jó verseny volt.
Wow, Callie, szokásos a interjú. really strong performance out there today. Just tell me though, how big a role did the safety car play? Ennyi, ki tudtam használni, és bevált. I really fancied my chances after the safety car. Obviously, it's gonna really disrupt the race, but I was able to take advantage of it today. I saw an opportunity and I went for it, and it worked out well. Callie, your first F1 season is nearing an end. It must feel like a long road, but clearly you've put a lot into it. And is there anyone else that's been particularly influential this season? Kasper. I've got Casper to thank for so much of this. He was there for me in F2 last season, and he was the one who fought so hard for my seat at Connosport, and without him, I may not even be here, so cheers to Casper. And tell me, I'm not sure I could do it, but how has it been working so very closely with your family? Ez rendben van, tudjuk, It's mikor actually kell been all teret right. adni. We don't always get on, but we know each other really well, and we all know when to keep our distance. Or maybe we've learned when to keep our distance over the course of the season. Family's always complex, but yeah, it's been okay. There are rumours circulating that Connosport may not be around next season. Can you comment? I'm not going to fuel any speculation on that. I'm just going to drive the car and see what happens. Well, thank you for chatting with us. Great to have your time. Ennyi. Köszi. Lövésem sincsen az üzleti oldalról, mert ez engem nem érdekel. És akkor szerintem ebben zárjuk a szezont. Vagyis a sztorit. Okay, so we are running two quite different setups out there today. And you don't need me to tell you how it... You don't need me to tell you how it... Davidoff, that's enough. I'm sorry? Get out. What on earth are you talking about? I've had an entire season of you whispering in people's ears. I'm asking you to leave the meeting. You can't be serious. This is not your team. And after today, it might not even exist. So get out and let those of us who actually care about the result do our jobs. We'll talk about this later, Ackerman. You can threaten me after the race. So be it. Coming, Devon? Yeah, I'm thinking I might actually stay. Yeah, I'm gonna stay. Well, that's up to you. Okay, listen. You all know what's at stake. If we race as individuals today, the team dies. The only way we can survive this, the only way that any of us are coming back next season, is together. We all understand this? No. Aiden, Callie, look at me. You look at me. We understand this, yes? If you put yourself ahead of the team today, there's no more team. Komoly. Callie, we got this. Yeah. And, I'm sorry if I was ever... Wow. What? Are you apologizing? Yeah. I will forgive you on one condition. What's that?
You get your share of the points. All right. Deal. Chin up. Kíváncsi leszek az új Forma 1-es játékra. Miért van az, hogy ez engem nem ér? Hey, did you find him? I didn't look too hard, to be honest. Does Davidov ever sulk? Hard to imagine. Listen, I hope I haven't caused you problems. I snapped it. It was unprofessional. Not at all, Casper. It was a delight to watch. You think it'll affect his decision? I've given up speculating, Cass. At this stage... Jó. Hadd menjem. You know, before a race begins, anything is possible. Anything. On the one hand, you have the true icons of the sport, certain drivers, certain teams who set the pace, who you expect to do well. On the other hand, you have the underdogs. And we are always there, always pushing for another place, another point. Looking for the smallest opportunity, the tiniest mistake we can punish. And in that moment, just before lights out, it's like the world holds its breath. You know? Everybody just waits. The air is heavy, you know? And I knew whatever happened, Cornersport had made its mark on the history of the sport. And I was at peace with that. So you weren't nervous? Are you kidding? So we know how it stands right now. But just how different might it be when the checkered flag waves here in Abu De jó Dhabi? lenne hallani a Webernek, And it lights out, and away we go! És hölgyeim és uraim, megkezdődött az Abu Dhabi, az utolsó nagy díj. Á, király, vagy a palik. Az még finomabb lenne. Okay, Aiden, let's see if we can start moving through the field. It's time to push. Come on, you got this. Copy that. Ez egy ikonikus részet benne hagytam. Oscar Piastri van előttünk. Le kell nyomni. Nem hiszem el. Lehet kiteszem amúgy így. Én meglátom. De most... Distance between yourself and the car behind. Igen, ezt már kivették, már csak egyenesen kell menni. Ki van előttem? Alonso, Stroll.
kezdjük. Nincs. Okay, Aiden, let's see if we can start moving through the field. It's time to push. Come on, you got this. Copy that. Nem jó. Már lövésem sincs, hogy kell menni. De bassz. Na. Okay, Aiden, let's see if we can start moving through the field. It's time to push. Come on, you got this. Igen, egy-két kört megyek, ezt visszarakom abba a kamerába, csak lássam. Memorizálja már, hogy kell. Okay, you're creating some breathing space between you and the car behind by a few seconds a lap. Really good stuff. Okay, good work. Great pass. Oké, kettes. Arra emlékszem. Arra emlékszem. Basszus. Ebben a pályában mindig voltak bajai. És ez látszik is. Ez az, nem tudja kivédekezni. Gyönyörű. Veszélyes se történt, de akkor is. Oké, ennyi volt, gyorsabb kör, csak az utolsó szektort azt nagyon árontottam.
Pierre Gasly! Basszus is egy Sargent megkérdezett versenyző. Aha. Kösz. Hogy nem hátráltatsz. Nem kell, nem hátráltatni, saját magamat leszivatom. Okay, so the gap to the car ahead, 3.1 seconds. Jó, tudom, hogy rosszabb időt mentem, mint amit hisz előbb. Nem kell időn végeztetni. Okay, you're in the top 10. Mi? Az is egy leköröző? Nem, az Gasly. De még bírom a kép. Yeah, Gasly! Jó. Nem már! Nem! Újra. Basszus! Okay, Aiden, let's see if we can start moving through the field. It's time to push. Come on, you got this. Copy that. Fú, ez aztán hülyén néz ki. Azt a... Ez így nagyon hülyén néz ki. Nem látom a tükröt, mert csak ez az egy baj van. Várjál. Ez így nem jó. Itt nem lehet olyat, hogy... Így. 8 seconds.
shine that gap ahead, please. 2.8 seconds. Megveszem, nem szoktam. Nem jó. Nice move, good job. Bassza meg, hogy nem áll meg. Bassz meg! Nem hiszem el. Utálom a Budavit. Jó, nem, de... Hát nem a kedvenc pályán. Azt hisz kurva élet. Okay, Aiden, let's see if we can start moving through the field. It's time to push. Come on, you've got this. Copy that. Okay, push, push. Gap to the car behind. 1.6 seconds. Na, előttünk van Stroll kapitány. Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 2.1 seconds. Ott a Bottas.
the fastest lap of the race so far. Rajta vagyok. Bottasson. Nem már! Basz. Ott van. Meg kell először Gasly. Basz meg ez a pálya, akkor a személy. Ez a rész. Ezt a részt utálom. Na. Ez az. Down the main straight we go. Here goes Jackson again, moving up the field. What a great race for him. Yeah, it really is so far, Croft. I mean, it's a circuit he really enjoys. Remember the race in 2021 that he put together there? It was fantastic stuff back then. Who could forget it? Connor Sport need a performance just like that today. Mayer's doing okay. Jackson really delivering. Great stuff, Aiden. Come on, I think we can get one more place here. Push, push. Something's not right. Assessing, stand by. I'm losing speed. Heading down the back straight now. He's in a great spot, but hang on, he's slowing. He's slowing. Something is very, very wrong. No, I think he's got a problem here, Crofty. I wonder what it is. Could it be engine related? Look, they're throwing their hands in the air on the pit wall, and he's out. And yeah, that's the engine gone. 2023 is over for Aiden Jackson. It's a dramatic exit, and it wasn't what he was hoping for. Something happened up there? Yeah, engine failure, I'm afraid. Aiden is out of this race. Repeat, Aiden's out of the race. Did you get that? Aiden's out. I heard. What? Let me speak to him. Why? Just give me the headset. Sure about this? I'm sure about everything. That's what concerns me. Kelly. Devon? Yeah, we've had a chat. We think it's best if you don't push the car too hard. What? Why? Look, you're way back, Cal, okay? We don't want to blow your engine too, so just cruise it in and finish the race. It's got to be realistic here. Copy. Sorry, is this a team order? No, Casper agrees.
You're just not gonna make up that much ground. It can't be done. Just cruise it in, Cal. Trust me, you watch her go. Na, az is küzdés volt, hogy itt a Legacy State, de most akkor Kellyvel vagyunk. Kelly, is everything all right? Fine. I'll see you all at the finish line. Nice move. Good job. Bassza meg már, Terez! Ember! Na. Zomboltak postam a féket. You're into P8, taking P8. Russell van előttem. Most szar ez a szektorom, akkor viszont gyors. Managing your tyres, manage your tyres. Baszki. Ez az ez kéne.
egyben van a mezőn. You're increasing the gap to the car behind by a few seconds per lap. Keep it up. Klasszis lesz. Na már nem akarom kitolni. De bassz meg, fékezzél már, hogy mi. Oké. Mit csináltam? Elrontottam. Nem tud megfogni a Hamilton, basszus. De bassz meg, hogy nem kanyarodik ez szar. Azt mondja, mi fasz, Leclerc meg egyre közelebb. Onnan nyomhatja az izét.
utolsó kör. Nem tudok rámenni, amikor a szar az autó. Egy esélyem van. Alonso, nem is semmi nem van. De Alonso-ra se tudok rámenni. Bazdmeg tiszta szar ez az autó. Okay, Aiden, let's see if we can start moving through the field. It's time to push. Come on, Faszom, és most kezdhetem én. De jó. Copy that. Minden jobb. Nice overtake. Geil. A negyedikkel lenni a Gerlivárban. Ez így feladják a leckét, tényleg. Nem tudom, ez a kocsi, ez nagyon jó, a másik, ez egy nagyobb rá szar. Ez a kocsi, ez jó. Ez a másik, soha nem volt jó a középső szektoron.
Gap to the car ahead is 1.5 seconds. Okay, car behind trailing us, 2.1 seconds. Faszom! Jó. Na. Oh, screw that. I'm going for it. Callie, is everything all right? Fine. I'll see you all at the finish line. Okay, good work. Great pass. Nem törődök semmivel, csak rászolgok. És rám húzza. Our gap to the car in front is 2.0 seconds. Hát ez a kocsi, ez egy nagy szar. Okay, gap to the car behind. Nem tudom, más a beállítás. 2.1 seconds. A gumi. A szentségük, hogy ilyen vagytok.
Bazd meg ez a buziókon! Nem előzök. Bassza meg! Jaj, jó. Persze, hogy neki kell menni. Alonsonak. That was a bit borderline there. We're lucky to have gotten away with it. Aj, de nem tudtam Hamilton-t beérnem. But be aware, these tyres need to go the distance. Sok van közöttünk, nagyon. Hú. Oké. Hamilton-on rajta vagyunk. Nem már! Bassz! Bassz meg! Nem hiszem el. Okay, gap ahead is 1.8 seconds.
Annak kell tartani. Fantastic. 2 cars at once. Really well done. Aj, basszus. Okay. Okay, you've just started the final lap of the race. Final lap. Ez az. Na jó. Jó van, belefér. Vége. And to the checker flag for one final time. That is some race from Callie Mayer. What an incredible performance by her today. Connor Sport, I'm sure, will be very delighted with that one. And if you believe the rumours, Ant, this is a team whose future has been in doubt. Surely, though, they've done enough to return next season. I think they've been wonderful to watch. It was amazing. I'm not sure I've ever seen a race like that. I was wrong about Callie. And how did you feel about the engine failure? There's no such thing as the perfect car. The one that failed us was the same one that got us here in the first place. So, you've just got to drive the car you're in. Well, everyone's an individual, which means that everyone is motivated a little differently. Take Devon as an example. He always responds well to having his ego brushed, to being told that he's the best. His greatest fear is failure, so it gives him further to fall, keeps him hungry. Callie, on the other hand, has an innate drive to prove people wrong. If someone tells her something's not possible, she'll do everything in her power to achieve it. A sort of stubborn determination that can be harnessed. And then there's Aiden. I mean, when he started in F1, people thought he was a nice guy.
But he was incredibly ambitious. It's just what makes Aiden tick. Which is why I may have started a rumour or two about interest from other teams during his time at Connorsport. To stoke that ambition. Keep his eyes on the horizon. A lot of people might see that as manipulative, wouldn't you agree? Well, of course. Motivation is manipulation. It's the same thing. Is it? Look, the end justifies the means. After all, it's just business. Looking forward to next season? Just let me at it. Will you stay next season? I've told Casper I'll stay if he does. Do you still have a job after your run-in with Davidoff? Well, we'll see. We did it! We secured the funding! What a team! And that's all that matters. Right now, yes, that's all that matters. Okay, so, we done? Yeah? Cool. Ciao. Egyem, kettem, tököm, bököm. Ricardo mondása. Hát, ennek sok embernek. Thanks. Vielen Dank. Muchas gracias. Thank you so much. Jó volt ez a sztori. Én nagyon élveztem. Kíváncsi, végignézem. Kíváncsi vagyok, hogy lesz-e valami videó.
Hello, szia! Üdvözöllek! Kíváncsi vagyok, hogy lesz-e valami videó. Fifázgatsz. Ja, köszi amúgy a feliratkozást. Fifázni is szoktam. Igazából nagyon sok játékkal játszok. Fifában menedzser mód. És hát a Barcelonát viszem. Mivel tolod? Én Forma 1. Ja. Meg szoktam várni mindig a videók végét. A Grand Turismo-nál is megértem, mert tök jó videó volt. De szerintem itt nem lesz semmi. Mire? Hát itt nem lehet sajnos semmi. Még magam se tudom. Ja, hát ez úgy jó. Mondjuk ez sose baj, hogyha van. Én is majd pénzt akarok gyűjteni. Vagyis nem pénzt akarok gyűjteni, hanem már nekiálltam gyűjteni. Egy jó gépet akarok összerakni. Hát akkor kitartást. Én tudom milyen Ausztrándernek lenni. Voltam. Jó, nem Németben, hanem Ausztriában. Ja, én nem akarok akkora nagyot ám. Én csak egy... Nem tudom. Egy annyit akarok, hogy az Eurotrack 2-vel tudjak játszani, streamálni tudjam, esetleg egy kis farming, azt, hogy elbírja a gép még a streamelést, az OBS, meg így az Eurotrack-kal akkor nekiállni foglalkozni. Na, az király. Én kint voltam Ausztriában, úgy vendéglátásba tevékenykedtem. Konyhai mosogatótól a felszolgálóig minden. Bejártam a lépcsőket. Hát figyelj, pénzbe jó, de idén, nem, tavaly kiszálltam. Itthon vagyok gyárba. Soha nem volt időm semmire. Minden ünnepnap hétvégén dolgoztam. Bocsánat, ki vagyok száradva. 10-9 napot dolgoztam folyamat. Én most fuvarozást csinálok. Az jó, én is azt akarok amúgy. Most jövő hónapban nekiállok a jogsinak. Aztán vannak tervek a fejemben. Lehet, hogy nem is maradok itthon, hanem lelépek Spanyolországba. Csak megcsinálom itthon a kamion jogsit. Addig kiújzom ebbe a gyárba, az kész. Na, az király amúgy.
akkor gondolom a Deutsch is megy. Nem tudom, karriert kéne kezdeni, mert közben amúgy dumálhatunk. Az jó. Mit hajtasz? Napi 1000 kilométer. Az komoly. Várjál, kitalálom. Deutsch, akkor vagy Mercedes, vagy MAN, vagy Volkswagen. Azt fogadjunk egyik sem, mert valami Ford. Vagy Fiat. Ja, hát igen. Én is amúgy gyerekkorom óta. Nem, amúgy, gyerekkorom óta az álmom, hogy kamionos sofőr legyek, de viszont, hát ugye még régebben volt az, hogy Forma 1-es pilóta, csak hát ez kamionra még nincs meg. Na. És a Deutsch Reden? Ez király. Nem tudom, mit csinálja. Aha. Na, elsősorban nézzük azt, hogy ez így jó. A hétvége beállítást kell megnézni. Szevasztok, sziasztok! Mindenkit üdvözlök amúgy. Csapos neki. Az lesz amúgy kedvenc gémem az Eurótrack, meg imádom amúgy az egészet, amióta voltam az egyik ismerősömmel még régebben, mert hogy ne csak a kamionos játékok miatt éljem ezt az egészet, akkor 1 hónapot elmentem az egyik ismerősömmel kamionozni, és bennem jobban megnyomta. Full. Én nem szeretem azt, 50% minimum. Kormánnyal tolod? Aha, Logitech G923-on van. Imádom nagyon. Na, akkor válasszunk csapatot. Let's create your driver. Nem már. Ne. Ugye most ez a pilótám. Nekem van egy megszokott pilótám, aki kicsit hasonlít rám. Nem. De már kivették a kedvencemet. Pedig összehasonlított rám. Ez. Ja. Igen. Hát igazából tavaly még kint dolgoztam, nyáron dupla fizu, és akkor azt mondtam, hogy akkor egy kormányra beruházok. Bár ezt egy kicsit hozzáteszem, hogy megbántam, hogy az Xboxhoz vettem a Gran Turismo miatt. Mert a Gran Turismo, amúgy várjunk, most elrontom. Szokásosan. Gran Turismo az nagyon jó. Igen, amúgy. De amúgy jó ez a kormány. Én, amit nagyon szeretek, ez a Forma 1. Várjunk. The first name.
De legyen az, hogy Darky. Úgy. Nem tudom, igazából szerintem annyit fogok most csinálni, hogy szabad edzést amúgy, mert úgy szoktam játszani a Forma 1-et, hogy valóságban hogy megy. Csak megcsinálom a Joker, az király. Az én számom az a 28-as, így is van. And now let's focus on your driver's look. Sisakba. Ez jó lesz. És akkor megcsináljuk a magyar zászlót. Természetesen. Úgy is van. Piros, fehér, zöld, ennyi. Na jó, ez jó. Kocsi, egyértelmű. Ferrarihoz ülünk. Nem tudom. Jó, legyen a Ferrari. Ki legyen a csapattársam. Mennyire akarok szívni a szezonba. Leclerc most kikerül. Sainz. McLaren. Ne haragudj. Jó lesz, de én Ferraris vagyok. Évek óta. De amúgy szeretem az egész Forma 1-et. Kíváncsi leszek, hogy idén mi lesz. Hát én meg az is maradtam. Remélem nem lesz egy nagy szenvedés. De én igazából olyan Forma 1 rajongó vagyok, hogyha kiesik a Ferrari, akkor is. Xbox Series X, azért van az, hogy XSX, hogy így rövidítve. Na mindegy, amúgy azt akartam mondani, hogy olyan Ferrari, vagyis Ferrari, Forma 1 rajongó vagyok, hogy az egészet imádom. De most ez mi? Hello? Várjál. Jaj, a Leclercre nyomtam rá. Nem hiszem el, ki kell lépni. Újat kell csinálni. Nem. Az én csapattársam a spanyol. Mert én is. Basszus, most akkor újra meg kell csinálni. Jó van. Szokásos bénázásom. Full szezon. De várjál.
Nekem ez kell, mert így. 50% full és full. Jó. First things first, let's create your driver. Szóval igazából ezt azt akarja, hogyha Ferrari kiesik, én akkor is végignézem a futamot. Meg már várom most amúgy nagyon a szabad edzést. Jaj, jó legyen így, hogy Dár. Király. Basszus, gyorsan akartam. A kormánya mondjuk ez egy kicsit nehezebb. Audio, némas Joker, egyértelmű. Hát egy practice-t azt lenyomok, aztán ennyi lesz még ez a videó. De nem akarom amúgy nagyon. Let's focus on your driver's look. És nem mentettel. Basszus. Jó. Csináltak amúgy. Nem, magyar vagyok, úgyhogy nem lehet spanyol zászló. Jó. Jó, és akkor beülünk a Ferrariba, és Sainz lesz a csapattársam. Így. Király, meg is van. Carlos Sainz. A csapattársam. Úgyhogy ez így jó. Nem akarok nagyon nagy érvágyást. Február 23-án mutatják be az autót. Na jó van, ez egy gatya. El kell kezdeni. Na nézzük a gumikat. Oké, ott van Sainz, csapattársam, hadd menjen, Ferrari. Oh, az én vallásom, tifoszi vagyok, úgyhogy. Good morning and welcome to the team. Hadd szóljon. I head up the R&D here. I'd love to stay and chat, but we've got a race to win. De nézzünk már Find everything you need at körbe. your desk. Give us a shout if you need anything else. De jól néz ki. Hát remélem idén jobbak leszünk. Nagyon remélem idén jobbak leszünk. 29 kör, na az jó lesz. Jó kis Bahrein. Ja, és ezt így megfogom, és akkor még tudom állítani. Aha. Ez legyen full. Ezen még gondolkodok, hogy legyen. Na, Hello and welcome back finally to the hustle and bustle of Formula One. The F1 2023 World Championship is about egész héten a Netflixes Forma 1-es sorozatot néztem, úgyhogy már ideje volt, hogy nyomjam.
and we're excited to see more of that wheel-to-wheel racing. The big question is, though, can anyone challenge the dominance of Max Verstappen and Red Bull? Well, all the teams have been working so hard to get ahead in the development race, looking not only at their own car, but those of their competitors. Thousands of engineers working hard back at the factory. We come to the racetrack and we focus on the 20 drivers, a pinnacle of motorsport. But it's important to remember this is very much a team game. And watching that technical Alonso egy legenda. fascinating as everyone looks to get to Hamilton jövőre nálunk. De kíváncsi leszek, alig nagyon várom. Monaco, Silverstone, Singapore. Great to see all those iconic tracks back, but also a few surprises. Qatar is back after a year away, and 2026-ra meg teljesen megváltozik. Flat out down the world famous strip. I know all the drivers have been so excited about this one ever since it was announced. Okay, that is enough from me. Let's get cracking with the action. Okay, mate, we've done millions of miles in the simulator pre-season, but this is where we get the real data from the real car on the real racetrack. So as many miles as you can get done consistently over these sessions, the happier we're going to be. Kivették ezeket a hülyeségeket. Szerintem mert sok mindenkinek nem tetszett. There'll be a lack of rubber out on track, so take it easy for the first couple of laps. Azaz, hadd szóljon. Hát ezt soha nem tudtam ilyen szépen venni kontrollálni. Monitor carcass temperature and surface temperature, and you'll get the best performance when they're both inside a normal operating window. Surface temps tend to fluctuate faster, so try a few laps with the data open and get a feel for how to control them. Ezt nagyon ismerem, ezt a pályát. Nézzük, milyen időt vagyunk a Ferkával. Lehibáztam. Az komoly.
Basszus, hát a kivezetőkörön jobban mentek, mint most. Á, nagyon gyenge. Már megint. Miért nem fékezok? Remélem, hogy igazságtól. Oké, most oda tesszük magunk. Pitting this lap then, coming to the pits at the end of this lap. Az komoly nagyon. Basszus, be kellett volna menni a boxba. Na mindegy. Jó van. Na majd innen folytatjuk. Köszi, hogyha itt voltál, hogyha benéztél. És a Ferrari-val folytatjuk majd a Patrick-szel. Szabad edzésekkel. Sziasztok!